This triptych took us on. This is it. Don't keep me in suspense. Go on, place it. És tuti megjelenik a képen. Mindjárt besétál. Jaj, nem. Another pensive. This is what we've been chasing. I wonder. What is it? Let's find out. I cannot bring my brother back, Father. But I can give you peace. Please, have a seat. Isadora, we are all most intrigued to hear. We're ready. I've something to show you. Father, these are my colleagues from Hogwarts. Father hasn't spoken since my brother died. De ezt már láttuk egyszer. On my travels, I confirmed that which I've always believed. That we have the power to take away pain. Igen, az egyik őrző ugye emlékében, mikor kiszedi a fájdalmat az apjából. Isadora. Meg még ki tudja mi mást tüntet el. What have you done? I took his pain. Thank you. That worked. It did indeed. Of course it did. It's goblin silver. I need something much bigger. All right. It would help if you could tell me more about what it is you're storing. Magic. Left over from a spell I devised to remove pain, but if used correctly, its power can be used to do even more good. Hú, mennyi van már ott a háttérben, ott az Why asztalán. would you want to store such magic away? I only need to keep it safe until I can convince my colleagues of its worth. Magic like this unnerves some. Oh, everyone's ready to wield such power. Perhaps not. Someone will be. She took away the pain. És ezt fogja tőlünk kérni. I knew there was a way to help Anne. Something isn't right, Sebastian. What do you mean? You saw what she did. No, not the memories, the portrait. I think the reason Isadora hasn't appeared is because she can't. I don't follow. We have seen that view before. The abandoned home in Felcroft, the destroyed painting. It was her. So someone destroyed a bit of enchanted canvas, but we found the memory. Yes, you're right. We saw what she wanted us to see. We saw what she could do, what you can do. But I don't know how to do what Isadora did. Well, then you shall learn. The Keepers can teach you. I'm not sure that they would. The Keepers believe that removing someone's ability to feel pain, it's a highly complicated, unpredictable form of magic. One that should be wielded with great care. If at all. If at all? You've overcome all of their challenges.
You've more than proven yourself. You can wield it. You have the ability. Please, talk to the keepers. If not for me, then for Anne. Hát, ha eddig nem mentek bele, ezután is fognak. Why destroy her portrait? Na ez az. Itt még nem tudjuk a teljes történetet, úgyhogy itt igen. I'm truly awed by what we've accomplished. The final broom upgrade is better than even I. Nagyon jó. Stop by spin witches Itt az when you újabb can. fejlesztés, szuper. Na, skacok. Akkor ellátogatunk először oda, Roxmortba. Aztán ja, azt meglátjuk, hogy mi lesz itt. Lodgok is nagyon jó jelentkezett. I'm tired of trying to reason with him. You're welcome to join me, but if I don't see you there, Megpróbálj I will reach elpusztítani. out when I return. I have Okay. something to give you. Lodgok's getting himself into more danger than he realizes. I'd better find him. Igen, eleve, ha lelepleződik, tudja, hogy Ranrock elkalapálja. Az miért villantott be? Expelliarmus! Ezt itt tudom robbantani? Confringo! Na miatt? Na jó, most kacok. Nézzük meg, mi van akkor. Tehát van akkor nekem... Hipourfej nem. Jó. Lodgok hűsége, igen. Vagy csapdát állított nekünk, mert az is lehet. Most, hogy ilyen olvastam a címét. Oké. Térkép. Aha, de várjátok, mert van itt valami. Portré a pácban. Könyvtár hátsó részén az egyik portré igen zaklatottnak tűnik. Talán érdemes lenne kideríteni, mi a baja. Jó. Hát tudjátok, hogy ezek kihagyhatatlan kis küldetések, úgyhogy abban a pillanatban neki fogunk szaladni. Először a mellékküldiknek. Szakás szerint, mert kíváncsi vagyok rá. És mi mindjárt megnézzük, hogy itt a világtérképen van-e valami itt, Rox nincs. Vagy illetve de van. Mert ide először is beszélek vele, mert el fogom felejteni. Vixel. Tök jó, hogy így feldíszítették. És váltakoznak itt az évszakok is. Oh, hello again. Couldn't have perfected the broom upgrades without your help. As always, I have a special prize for you. 7500. Nem is kevés. I truly enjoyed working with you. Thank you for believing in me. Oké, viszont el is adom akkor már egyúttal sok cuccot, amit felvettem. El kellene menni a szükségszobájába is, megnézni ezeket. Hát van valami jobb. Hope to see you again. Oké. No, akkor visszamegyünk. Itt nincs küldő, ugye? Nem látok. Visszamegyünk Roxfordba. Először is bemegyünk szükségszobájába, megnézzük a cuccokat. Állatokhoz is jó lenne látogatni nagyon gyorsan. Dick thinks you should be proud of all the potions you've brewed. Dick thinks you've made marvelous improvements here. Abban megint tele vagyok. Ebből is, és mindenből is. Jól van. Mindenből is, viszont mandragóra az kell, mert elhasználtam egy csomót. Oké. Ezek mind rosszabbak, mint ami van. Viszont a kesztyű az egész jó.
Ó, szemüveg is. Ó, és a talár is. Oké. Jó, akkor ezeket mindjárt átöltözünk. Nézzük meg az állatokat, skacok. Ha már itt vagyunk. Csak hogy... Hát igen. Ja, de... Őket is megfésüljük, meg őket is, meg őt is, meg őt is. Ma jó sokan vannak. Itt a kis fióka. Aztán tök aranyosak. Ott a kis bébi. Itt is megsimizzük. Majd őt is csak eszik. Igen. Oké. Na jó, nézzük, hogy állunk. Szóval begyűjtés. Igen. Így nagyon jó. Tényleg a hézalt meg el kell engedni. A kis egyszarvút. Jó. Kis fióka. No. Oké. Ő is megvan. Oké. Nekik még kajálni kell. Jó, kaja, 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 kaja. Jó, szuper. Jó sokan vannak már. Ő mit csinál? Miért nem eszik? Gyere, csak egyél. Te bizony. Jó, oké, meg vagyunk. Elvileg mindenki megvan. Ja, majdnem. Most van meg mindenki. Jó. Szuper. Oké, akkor a következő... Would you please meet with me in the great hall? I have come upon a difficult time and I need a friend. Oké. Are you familiar Itt van with the hamlet Poppy. of Ryandale? It's south of the castle. I think the cave that Doran wanted us to find is near there. Aha, ott lesz ez a holdkő, amit kért tőlünk a Kentaur. Akkor gondolom. A furkászkajak, de milyen pici. Nem meg el. Nagyon jó. Oké. Ő nem vágja a hanyat magát, mint a kicsi. Itt vannak a macskák. Oké. Csak kis béka. Igen, neki kaja kell. Neki megvolt. De várjátok, már nem tudom. Igen, őt is megsimogatjuk. Hogy állunk? Kinek kell még valami? Neki kaja kell.
Jó, és megvan a kölyök. Igen, mumáncokból még nincs, majd az még nem lesz, meg golymókat még majd keresni kell. Hát, ha van ilyen, tudjátok, ritkább fajta, vagy más fajta, vagy nem tudom. Oké. Ő megvan. Még kajá. Legalábbis remélem. Nem tudom, hova megy. Egyél, csak egyél. Jaha, eszik. Jó. Mindenki megvan, skacok. Meg. Jó, már annyi hely van, bakker, hogy már se tudom, hogy hova kell menni. Itt van még egy. Vannak a tesztrálok. Nagyon jó, és itt van az egyszarvú is. Na, és ide kellene őt elengedni, vagy itt kellene őt kirakni. Jó, hát egyelőre majd így. Hát Dirikol helyt láttam valahol. Majd ott lent a déli részen, ott majd tudok fogni még egyet. Egy fiút. Majd valamikor. Kit kell még megfésülni? Ő most eszik. Nem őt, ó, bakker. Itt begyűjtjük. Dirikolt is, hagyj menjenek. Oké, őt is. Jó, gondozás, még neki kell, meg a kicsinek. Ja nem, neki megvan. Neki kell. Nagyon jó. Szuper. Jó, akkor itt is megvan mindenki. Oké. Hát eltévedt, ott van. Nem láttam, hol van a kijárat. És ugye már van egy főnix madaram is. Itt fent. Vagy abból lesz-e másik, az fogalmam sincs, ugye, mert ezt ugye őt küldiből találtam. Úgyhogy itt még nincs senki más, csak ő van egyedül. Oké. Na, most ezzel meg vagyunk. Várjatok. Még ide leszaladunk. Ugye vannak itt cuccok. Na szóval. Akkor nézzük, hogy vannak itt ezek. Van akkor kesztyű, ami rossz, ami ez jobb. Oké. Mi volt nálam? Impérió célpontja. Többet sebeznek. Megnézem az ősi mágia mérő több sebességet. Jó. Szemüveg. Egy 37. Ó, bakker. Jó, akkor ez marad. Pedig mindjárt szintet lépek.
Ezek nem jobbak. Még volt valami. Se nincs. Jaj, talár volt, aha. Oké. Az nincs. Jó. Na nézzük akkor. Ezt tudom, ezt nem kell fejleszteni, ezt sem kell, ezt viszont kell. Hármas szintűre nagyon jó. Oké, ezt nem... Nagyon jó, Phoenix-tól, várjatok akkor, ez böklenc az nincs. Az sincs. Az sincs. Nagyon király. Na és akkor... Ezeket mindenképpen cserélni kell. Mit cseréltem ki? Akkor talán megnövel a configról, nem. Fejlesszük, nem ezt akartam. Tulajdonság. És akkor 3-as szintű mik vannak? Fú, várjatok. Mi volt? Trollok, nem. Jócskán menni az ősi mágia sebzést. Oké. Akkor oda tesszük. Igen. Sötét varázslatok. Jelentős van az ősi mágia mérőt, nem. Itt van. Ez kell. Oké, a 3-as szintű, nagyon jó. És akkor, mondjuk ez is még csak 2-es volt, most már 3-ast is tudtam, szuper. És akkor volt egy... Az ősi megmétőt nem. Mi volt nekem? Impérió. Oké. Melyik az az Impérió? Az még nincs meg. Legalábbis nem látom. Jó. Akkor jó lesz a 2-es. Annyi van, hogy... Krúciós sebzés, oké. Petrificus totálus sebzés, mondjuk... Hát, ha már annyira én ezt nem használom... Mert már minek? Mi az, hogy a sötét varázslatok kevesebbet sebeznek? Miért mások is fognak rám sötét varázslatokat nyomni? Na mindegy, a koboldok jelentés ez jó lesz. Mert arról ugye egy kobold aztán nem árt, hogyha nem instant fog megölni. Jó, meg is vagyunk. Elvileg, nagyjából. Oké, na szóval, fú, most lett egy csomó küldés, kacok. Mennyi minden van itt hirtelen nyilván. Jó, megnézzük a portrét, aztán meglátjuk. De el kell mennünk, igen. A fókusz megtalálása, beszélj nettiben nagy csarnokban, igen. Kentauri is a kő. És portré a pácban, jó. Ezek mind itt vannak. Hogy kivéve ez. Oké, meglátjuk. Na nézzük. Elraboltak. Sir, are you all right? You seem to be in some distress. All right? Do I look all right? I've been kidnapped! How can you be kidnapped when you're right here? What sort of question is that? Of course I'm right here. I've more than one frame. Do you only have one home?
It's my other frame. It's been stolen. And by students, no less. They paid filthy thieves to steal my other frame. Oh dear. That sounds awful. Well, awful is exactly what Astoria Cricket is. She's behind all of this. She and her friends were moaning about me of all the nerve. Then I heard her plot to enlist a gang of good-for-nothings to have me stolen from the 3 broomsticks. That's why my other frame hung. Hovel of a place. Though I suppose one could do worse. I once knew a portrait who ended up in the Hog's Head. No one's heard from him since. Right. So back to your frame. Ah, yes. There I was, powdering my wig, and the next thing I knew, I was being manhandled by rogues and carried off. As if I can afford not to be at my post. I do important work for the headmaster, and I need my other frame back at the 3 broomsticks. Just who is Astoria Cricket, and what would she want with your frame? She's a 4th-year troublemaker, that's who. She and her band of hoodlums discuss all sorts of misdeeds right under my nose, and then resent me for overhearing them. I can only assume they took my frame in some misguided attempt to punish me for doing my job. What do you mean you do important work for the headmaster? Let's just say I overhear quite a bit in Serona's fine establishment, and the headmaster likes to know all about it. He's come to count on me in this regard. Reminds me of my prefect days. I don't suppose you have any idea where your stolen frame was taken. De hogy minket nem látott, mi is jártunk az igazgatónál. I most certainly can. They brought me to a ruin of all places. Some crumbling atrocity surrounded by water from the sound of it. Oh, I do also recall seeing the coast on the way. I could look into the matter for you. Oh, would you? How marvelous. Do it quickly though, won't you? The place they took me to is quite... Szerintem hagyjuk ott. Off you go then. Jó. Astoria Cricket, a 3 seprű van, beszélnünk kell vele. Jó, na hát akkor elmegyünk beszélni vele. Roxmordsba. Aztán, hogy megmondja nekünk, hogy semmi köze nincs az egészhez, és fogalma sincs arra, hogy hol. But breaking into Alfred Lawley's home wasn't the bright... Astoria Cricket? That depends. Am I in trouble? Ferdinand Pratt thinks you should be. Says you stole his frame. I wouldn't call it stolen. Relocated. De akkor mégiscsak ő volt. How do I put this nicely? Ferdinand Pratt is a postulant boil, and he's lucky I didn't have him sealed in a wall. He truly is rather foul, isn't he? All he does is spy on students in here and report back to the headmaster. Sometimes, if there's nothing to report, he'll make it up. I spent 4 hours in detention last week, all because he told Black that I was planning to drain the lake, whatever that means. It was the last straw. He and his frame had to go. May I ask where you put him? Well, I didn't put him anywhere. The frame is likely with the fine gents I paid to snatch it. They camp in a ruin by the coast. I just wanted it far enough away that I'd never have to think about Ferdinand Pratt ever again. You do know he's screaming in the library as we speak? Oh, for the love of Merlin. If you ask me, he's got nothing to scream about. I could have had him put in the Hog's Head. The pampered Pratt would have hated it. Grimy walls, smell of goats. And the patrons, they eat snooty princes like Ferdinand for dinner. But what's done is done. He isn't here anymore, and if I were you, I should enjoy it. Lovely chatting with you. Most meg kell csinálni, lehet ott hagynál. Jó, találjuk meg a romokat. Fú, bakker, 3007, az igen. Hát az nem itt van a szomszédban. Hát itt már jártam.
Lehet, hogy pont itt van a vadorzók tábora. Hát valakik itt repülnek. Slippery little shrike. If it isn't the liberator of Horntail Hall. Revelio. No. Straight to black for double the gold. Imperio. Protector. Bombard. Repulsor. Back for more. You're the one who stole our goblin help. Well, Triggers totally. But then it's ours. Triggers totally. Levioso. Descender. Presumptor. Felderítő. Oké. Defender. Descender. Confrido. Oké. Revelio. Ó, bakker, itt megint ilyen pillangókat kell keresgélni? A Merlin trial. Éppen megcsináltam volna. Ha már itt vagyok. Na mindegy, mi van itt még ezen kívül? Van akkor valami kripta. Egy kos. Ez miért nem tudott akkor világítani, mikor itt voltam? Hoppá! Ja, hogy itt... Ó. Nem is láttam, bakker, hogy itt lépcső van. Revelio. Az igen. Azt hittem, az oda vezet a kriptához. Várjatok, elfelejtettem egyébként tényleg visszavenni a izét, most nézem. A jó kis mardekáros talárt. Hol van? Jaja. Na szóval, jó, oda kéne lemenni. Az akkor a másik helyen van. Revelio. Hol itt a bejárat? Itt is van egy. Azt az eget. Ugye itt is van egy pont, vagy ez most, vagy hát ez itt melyik? Itt is van egy valamilyen bejárat. Megvan. Revelio. Ha ide kell jönni, de valami van. Hogy oda dugta? Aloha Mora. Ne csak átsorogja, hogy nyissa ki valahogy az ajtón. Jaj, itt hagyom. Mekkora szerencséje van, hogy ki tudom itt a 2-es szintű lakatot. Revelio. It's a wonder there's anything left of me. Menjen rá egy konfingó. Jó, beszéljünk vele. Calm down, I'm here now. Calm down. Those buffoons outside have been talking about burning me. Jó, ki volt az? Ki akarta If they felgyújtani? weren't all sharing half a brain, they'd realize I'm worth more to them intact and at the 3 broomsticks. How was that? De hogy hallott engem? I'm a veritable trove of information. Now, don't just stand there. I need to be back by cocktail hour. The place will be like a funeral without me. Na szóval, első italokat.
What if I don't want to return you to the 3 broomsticks? What on earth do you mean? Nos, What if I took you to the Hog's Head instead? I've heard such nice things. What a funny little joke. Now, the 3 broomsticks, please. Oh, they're bound to be missing me terribly. Be sure to carry me carefully, won't you? My pantaloons are already creased. Where have you put me? It's pitch black in here. I shan't stand for this. 3 seprűvel, vagy a Új, kacok, hova vigyem? Lehet berakom tényleg oda az izébe, a szárnyas vatkamba. Mit szóltok hozzá? Revelio. Majd talál valakit, aki átviszi a 3 seprűvel. Jó, ide majd visszajövök valamikor. Oké, menjünk. Csak hova? Ajaj. Hova vigyük, skacok? Troll? All your heavy stamping about is going to damage my frame. Szerintem... Ja, vigyük ide. Most követi a küldetést? Vagy most mit csinált? Nem látok semmit. Köszönöm. Azaz. Na, szóval. Úgyis mindenki visszaviszi, gondolom, a 3 seprűbe, úgyhogy oda... Szárnyas vatkamba is legyen már egy ilyen egy jó portré, mit szóltok hozzá? Sokkal jobb lesz tőle a hely. Hát, na pontosan ide nézitek meg, milyen jó. Itt is van 1-2 portré, hát semmi bajok nincsen. Egy koponya, nem tudom, de ott van egy varázsló. Vagyis egy boszorkány, ha jól látom. Take me out of here immediately. You'll be sorry if I catch a flea. Bolhát is. Are you listening to me? Get me out! What is the meaning of this? This isn't the 3 broomsticks. No, it's not. It's the Hog's Head. Did you fall into a cauldron of stupid potion? You've brought me to the wrong place. It's absolutely vile in here. Nem is olyan rossz ez. Oh, give it a chance. You might grow to like it. Please, you can't mean to leave me here. Please. Goodbye, Ferdinand. Enjoy your new home. I'd normally toss the both of you out. I like the look of the fancy man. Target practice. Please, you can't leave me here. Squalor does terrible things to my complexion. Kellemes tónusát. Na jó van, jó szórakozást hoztam itt a vaddisznónak, legalább lesz társasága. Úgyhogy teljesen jó minden. De még nem említem szintet, bakker. Jó, se baj. Pont 37-től ugye lesz valami új út. Oké, viszont küldetések. Akkor jó, beszéljünk még Nettivel. Azt szerintem még biztos belefér. Hát igen, ez gondolom, ez meg nem 5 perc. Jó, nem tudom, meglátjuk, skacok. Nézzük meg Netti hol van.
Hogy esik a hó? Tök jó. És bakker nem kell havat lapátolni. Some days are more difficult than others. Natty, is everything all right? There are times when my father's absence drifts to the back of my mind. And I feel peace for a day or two. But this is not one of those times. I miss him. I miss running with Hát én nem him. tudok zsiráffá I miss változni. Matibeleland. He should still be here. And it's my fault that he isn't. I'm sorry, Natty. I wish there was something I could do to help. You have done plenty. In fact, many of my good days are good because of you. The bad days, however. I believe I would feel less helpless if I could truly put an end to Harlow and the rest of Rookwood's miserable lot. Each day they remain free, they do more damage, leaving people like Archie Bickle to suffer the consequences. I agree, Natty. We'll get them. I've never seen someone so committed to a cause. Thank you. I believe we will get them, beginning with Harlow. Thank you for speaking with me. It was very helpful. Oké. Na, tök jó, legalább most már jobban érzi magát. El fogjuk kapni őket. Jó. Igazából ide fogunk majd jönni. Csak nem tudom, hogy ez milyen hosszú. Mi van? Ja, nem kell. Oké. Jó, szerezzük meg. Lehet itt kell megszerezni valamit, holdkövet, vagy valami. Nézzük még meg, skacok. How nice to see you, my young friend. Vagy lehet csak beszélni kell itt is vele. Mysterious and a bit unsettling. What to do? You made it. At least we're out of the classroom. I take it this means you had some luck at the library? It took a few hours and some eye-watering maps, but I think this might be the cave Doran told us about. Impressive. Especially with how little information he gave us. Well, I'm still not sure this is the cave, but it did seem the most promising. I stumbled across some folklore about a cave in the area that people avoid. Seemed the perfect place to hide something of value. It's a bit of a leap, I confess, but might a mysterious item such as a special moonstone be hidden in an equally mysterious cave? I think I'm desperate for anything at this point. Did you discover why people avoid this cave? Ridiculous, really. Rumour was that the cave drove people mad. I couldn't find any account by someone who had been in the cave, though. So either it is a rumour, or anyone who went in wasn't in any state to speak of it afterwards. Okay, that's a kitchen. Well, we're here. We might as well have a look. Agreed. Hát akkor nézzük meg, szerintem menjünk be. Mi baj lehet, még senki se jött ki onnan, és menjünk. Holdkő kert. Jó. A keresett holdkőnek valahol itt kell lennie. You don't think the rumors about the cave are true, do you? I suppose we'll find out, won't we? Jó, itt pókok vannak, de vannak ott mások is. Erőnyerő fűzet. Ha? Miért kell majd? Confringo. Revelio.
Elfelejtettem eladni a cuccaimat. Azt a szar ez! Na mi van? Úcska nyelved! Petrificus totalis. Mi az, hogy preficus? Miről beszélsz? Jó. Revelio. Na várjatok. Mi volt ez? Merre kell itt menni? Fel kéne venni először a cuccokat. Várjátok, honnan jöttem? Honnan jöttünk le? Revelio. Is van valami láda bent. Confringo. Ez itt mi? Lumos. Ja, hogy egy pillangó. Oh, yeah. Szóval kell ezt vinni vajon? Ez jó kérdés. Jó, tegyük vissza. Revelio. Confringo. Revelio. Ja, hogy ide? Lumos. Igen. Depulso. Mi történik? Revelio. Mi történik? Fogalmam sincs. Ja, lehet, hogy... Oh. Depulso. Mehet még feljebb. De amikor rajta vagyok, azaz. Tök jó, hogy itt vagy. Tényleg, de... segíthetnél egy hangyányit. Nem sokat, de egy hangyányit. Revelio. Jó. Kapjál! Jó, meg vagyunk. Más itt nincs. Revelio. Gondolom. Uruk. I beg your pardon? This must be how the rumor about the cave started. The Fwooper's song is said to drive anyone who hears it mad. Hú, bakker, de mennyi van. Vannak egy párom. Revelio. De nem kell mindet elkapni. Nem tudok inni, vagy valami még akkor... Accio. Revelio. Accio. If the moonstone is here and so are Fwooper's, I wonder if it's being protected. Revelio. Accio. Én nem tudom, de oda hogy megyek be? Pedig itt van valami út. Revelio. A térkép szerint, meg itt is van valami bal oldalon. Ó, bakker. Engedj vissza.
Nem jó a térkép, hát itt valami nem stimmel. Jó, menjünk tovább, majd kiderül. Revelio. Ki kell nyitni az ajtót. Accio. Ja, várjatok. Aha. Megint figyelni kell itt a jeleket. Why am I not surprised? Lumos. Mindegy, ha téged már kinyitottalak, akkor... Úgy. Jó. Kell nekünk egy olyan igen. Accio. We need to find moths for those spinners. Nagyon jó. Mozgó portrék, szuper. Revelio. Akkor mi van még? Még ez a kettő. Nem tudom mi van itt. Accio. Szuper. Mi van még? Perhaps the runes on the walls have Lumos. something to do with finding the moths. Capulso. Nem záródik be. Jó, de bakker annyi minden ott maradt. Another obstacle. No matter. I'm sure we can work out a way across. Hát biztosan. Jó, megint kell, ugyan látom, hogy a lepke oda. Accio. Revelio. Meg idei is. Na, az mi a túró ott? Accio. Revelio. Ott van ilyen örvény, ahol le lehet menni. Nem kellett volna leugranom. Ki tudok mászni valahol? Igen. Hát te hogy kerültél ide? Revelio. Confringo. Revelio. Hát itt volt valami az előbb. Ja, az ott van fent. Oké. Hát egy-két gyapott füves botsárka. Na gyere! Na mi van? Gyere, gyere! Levioso. Az még vízben nem fog támadni. Hoppá! Jó, az viszont igen. Hű-hű! Azt mi ez? Nyelvedet nyújts ki, azaz. Jó. Kihívás teljesült. Nagyon jó. De hol a másik? Ez eltűnt? Revelio. Oké.
Fogalmam sincs, hol vagyok. Nem, ott van még valahol. Legalábbis valami... Ja, ott van. Gyere, gyere, gyere! Be van akadva. De vár... Arra még ott tudtunk volna menni. Revelio. Közös dekoráció. Nagyon jó. Revelio. Descendo. Accio. Oké. Revelio. Most se tudom, hol vagyok. Látjátok, merre jöttünk, és kacokot. Fogalmam sincsen. De így nyitottam ki a izéket. Hol a pillangó? Arra kell menni. Itt van. Jó. Na szóval. Na most az van, most ha én kiszedem, vagy elhozom innen. Lumos. Bezáródik? Ja nem? Ó, hát akkor király. Revelio. Debolso. Merlin, it's beautiful. Nem egy nyugi. Ide kell még egy. You did it! Ó, bakker! I was hoping we wouldn't have to do this. Gyertek ide! Levioso. Mit csinált? Ó, bakker! Poppy, az Isten áldjon meg! Levioso. No. Pinfringo. Defender. Ó. Oké. Hátára kellett volna fordítanom egyet. Na mindegy. Már azt sem tudom azt, hogy kell. De se baj. Hát a flippendóval, vagy a fene tudja. Oké. Revelio.
Eldobott a Joyce egy káposztát, vagy mi robbant fel? Ott van egy valami. Look, where the water's bubbling. How odd. Shall we take a closer look? You read my mind. Van itt esetleg? Nincs ugye sehol semmi. Ó, közeledünk. Már itt van a fa. Merlin, it's even more beautiful close up. Mennyi It's madár. got to be here. I just know it. Az igen. Revelio. Az ott micsoda? Confringo. Given what Fwoopers are known to do, I never thought I'd be so happy to see this many of them. I don't know. I've been listening to them for a while now, and I'm starting to lose my mind. Very funny. Revelio. I was just thinking how it's proof that poachers haven't been here, assuming this is where the Moonstone is. Which means we're one step ahead of them. Confringo. Revelio. We found it. Igen, ez tényleg másfajta a holdkő. Tudósok holdköve. Well, we found what we came for. Now we just need to bring it to the henge. Oké, beszéljünk Poppyval. Well done, Poppy. This did end up being the right cave after all. A good thing, too. We need every advantage over the poachers if we're to get to the Snidgets first. We should do as Doran suggested and bring the Moonstone to the henge. Készen el kell hagyni a helyet, de jó. Menjünk. Shall we? We shall. If we leave now, we should make it there by nightfall. Oda visszajön a játék rögtön? That's the henge, precisely where Doran said it would be. But now that we're here, I'm not entirely sure how to feel. We knew we were at the cave for the Moonstone, but Doran didn't tell us what to expect when we placed the stone in the henge. Hát amúgy tuti veszi. Jó, nem esünk baj. Would knowingly send us into danger. You're right. I suppose I'm worrying over nothing. Let's make our way down. We're nearly at the end of this. I think that's it over there. Igen, de hogy megyek? Várjatok. How's your Gran doing, by the way? Nothing keeps Gran down. De tök jó, She hogy set up megyek a itt fel? catcalling charm and threatened to make a coat out of the next poacher that set foot on her doorstep. I still feel terrible that I'm the reason they went there. Surely she'll be pleased you've gone Oda after the vétett volna a Snidgets. másik oldalra rögtön. I hope so. Gran understands how important it is to protect those who need it. Az. Tuti megjelenik mindjárt 40 darab vadorzó, vagy valami lesz? Safely say we know where the Moonstone goes. Na várjatok, viszont ha be kell fogni valamit, várjatok, akkor táskát itt előveszem.
Mint úgy járok, mint az előbb. Egy kis holdborjú. Whoa! Oh. That was a mooncalf dance. Do you know how rare it is to see even one? They only ever happen under a full moon. Though I suppose the moonstone allowed it to happen now. Is the pattern they left behind on the ground normal? All part of the dance. No one pattern is ever the same though. We'll need to draw this one to get a better sense of it. Can't wait to tell Gran I've managed to see not one but 2 mooncalf dances. She'll be jealous. You've seen this before? It was pure luck the first time. I was on Highwing or I'd never have spotted it. It was the night the night I met Highwing, actually I'd love to hear about how you and Highwing met. I'd actually like you to know. About 5 years ago, Highwing had been captured by poachers. At first, they planned to sell her, but soon decided they wanted to kill her instead. More money, I suppose. I'd finally had enough. I freed Highwing and we ran. We'd flown for ages when I spotted mooncalves dancing below and we landed to watch them. It felt like an omen. A good one. A sign that the worst was over. What do you mean you'd had enough and the worst was over? You see, the night I freed Highwing was also the night I ran away from home. A poacher camp. I come from a family of poachers. Merlin? I don't know what to say, Poppy. I can't imagine what that must have been like for you. I never fitted in, but the older I got, the more apparent it became. Gran tried for years to convince my parents to let me live with her. Suffice it to say, when I left with Highwing, I flew straight for her house. How brave. I'm glad you escaped. So am I. There were so many creatures I was unable to help when I was younger. Now that's all I want to do. From everything I've seen, you're doing precisely that. I've had a bit of help. I've never told anyone any of this, but I'm glad that you know. It's nice to have someone to talk about it with. What was it like growing up in a family of poachers? The thing I remember most was how much we moved around, always chasing the next big kill. It was chaotic and dangerous and nowhere a child should ever grow up. Do your parents know about the things you do now? Saving that dragon from the fighting ring, for instance. We don't speak, or rather, they don't speak to me. Last I heard, they were in Borneo trying to make their fortunes there, acromantulas. However, I wouldn't be surprised if word has got back to them. Some days a part of me hopes that it has. Now that I'm older, I wish I could talk to them, get them to see sense. But sadly, I suspect that wouldn't do any good. We were around so many poachers in the tent. Were you not worried about being recognized? Poachers are nomadic, and most of the ones in the area aren't any I'd grown up with. That said, I suspect someone must have recognized me. That's how they got to Gran. I'm glad you told me. We should get back to Doran. Majd a szüleivel He'll kell need to see the szembeszállni. symbol, and we've got poachers to beat. If you collect the moonstone, I can make a quick drawing of the symbol for Doran. Are you finished with the drawing? Just barely. I think the pattern's a bird. At least that's what it looks like. Didn't the journal say the key to finding the Snidget lies in the moonlight? Of course. That's it. We need to show this to Doran. Not that I'd know where to find him at this hour. Perhaps we should head back to the castle and we can track him down after a good night's sleep. Okay. Agreed. I'm ready to leave if you are.
Oké. Na hát gondolom majd szól, hogy Doran hol van, vagy hol találjuk meg, és a többi később. És 37-es is lettem, nagyon jó. Elvileg, akkor be is tudom rakni azt a cuccot, amit nem tudtam. Hú, mennyi minden van itt már megint. Ez az. Na, hát ez... tökéletes. Jó, meg majd fel kell fejleszteni, de lehet majd fejlesztem valamikor, most már nem megyek vissza, skacok. Más nem nagyon találtam szerintem. Ami jobb lenne. Jó. És 2 pontom is van, nagyon jó. Sötét varázslat abban a pillanatban. De nem, majd ez még vár, igen. Ez még... majd egyszer. Jó, ezt nem, majd legközelebb skacok megnézzük, hogy mik vannak, mert sajna már idő van. Úgyhogy én itt le is mentem. Legközelebb marad akkor meg kell látogatnunk Lodgogot, és ennyi. És mellé küldje akkor most egyen nincs. Nem tudom, hogy van-e olyan, amit nem vettem fel. De nem, most nem látok. Mellé küld itt többet. Marad a kincses térkép, hát azt majd megtaláljuk, remélem egyszer. És igazából ennyi, akkor majd ide kell jönnünk. Ezzel fogjuk folytatni legközelebb. Aztán majd meglátjuk, skacok, ha lesz időm, akkor majd felfedezgetek egy kicsit, megcsinálgatom ezeket a kihívásokat, meg stb. Kriptákat meglátogatom. Majd meglátjuk, hogy alakul, és ha minden jól megy, akkor legközelebb pénteken fogjuk talán folytatni, ha jól emlékszem. Majd nézzétek meg az ütemtervet. Ha nem láttátok volna az előző részeket, akkor YouTube-on vissza tudjátok nézni mindet. És holnap pedig Mass Effect-et fogjuk folytatni, úgyhogy ha kíváncsiak vagytok rá, majd gyertek addig is. Köszönöm szépen, skacok, hogy itt voltatok, és hát további szép napot kívánok nektek. Szevasztok!